Sziasztok! Mr. Daniel 99 vagyok, és Bulikutyussal szeretnék bemutatni egy paintball sorozatot. Ugye? Csá. Ja, igen, ez egy ilyen szerveren, Redstone Crafton, van ilyen mód, hogy paintball, és hát ezen szeretnénk játszani. Ja. Tök izgalmas. Ja, és akkor én így. Hát szerintem ismeritek a paintballt, én igaziból... Többnyire ismerjétek. Hát igen. Én már igaziból is kipróbáltam. Mohoho. Há, én is. Le van videózva. Van rá bizonyítékom, lehet, hogy föltöltem. Mohohoho. Jó van. Emlékszel arra a vizes dologra? Emlékszel? A vödrösre. Ja, igen. Na, 3, 2, 1 és 0, és még várni kell. Még 3 másodpercet. És most go! Come on, Gary! Annyiból áll ez az egész, hogy 4 killből áll, és aki megszerzi hamarabb azt a 4 killt, vagyis hát az nyer, és kapunk pénzt is, ha egy gyereket megölünk, és... $15. Ja, apád. Jaj, beszél. Nem találok el! Laggolsz, mi? Nem laggolok. Bazd meg. Ilyen jó még sosem voltam. Apád! Mi vagy te? Hack! Lelőttél? Hát. Hagyd meg. Képzeld, én nekem 320. Igen. Remélem lehet hallani, mert ha nem, akkor szopás. Pedig közel tettem a mikrofont a biztos, mert hangfalhoz. én úgy csináltam, hogyha hallani akarjátok régen a mikrofont. Apád. Jaj, hazafutás! Álmodba. Már csak egy kill kéne, és akkor már meg is nyertem. Hogy a francba, anyádat. Neked is már csak, most dől el, a végső. Már csak mindenkinek egy killje van. Hátra. Hol a francba? Ott a Zsidó Béla. El kell gyorsan. Zsigó Béla! Fú, de laggolok, genya. Szerinted innen? Bazzom. És ki nyert? Nem tudom. Én nyertem. Le, Várjál, megnézem a pénzem. 5. Na mindjárt kezdődik újra. jó van. Ja. De hogy lehet megnézni a pénzt? Itt van, rákatolsz, itt van. Paintball pénzed. És kattints oda. $100. Azt igen, nekem 540. Akkor te nyertél. Hát én nyertem. Go! Na, come on, Gary. Go. Ja, még nem írta ki. Most van. Round go. Na, belaggoltam. Az ajtóba ragadtam. Az igen. Akkor. Itt van Hunger Games is. Ja, lehet, hogy abból is videó lesz. Nem biztos. Apád. Headshot! Micsoda Zsidó Béla! Apád, a franc, egyen meg. Jó, hát megdög lesz a kis nyomorék. Azt! Ez lövés volt, Bálint. Elvesztettem a gránátodat miattad! Nekem is volt. Apád, és mekkora nyerés! Hazafutás! Zsigó Béla, te nyertél. Cserélünk csapatot? Nem. Igen. Nem. De. Nem. 645 pénzem van. Ne, vett. Bombát. Mi? Lerakod azt a chestet, és akkor bomba van benne. Ja, igen, még golyó. Tudom, nekem is volt. Aha, kezdődik. Ja, most kezdődik, bazd meg. Fú, Ez meg mi? Flashbang. Ha, tudod, mit kaptam?
Füstbomba! És füstgránát. Ne raggolj! ezt- Ah, hol vagy? Troll! Vagy. Apád. hol Lelőttelek. Hát benned voltam. Mert Az igen. laggoltál. vagy? Hát láttam is normálisan. Normálisan láttam. Fucking! Most te fogsz nyerni. Lehet. Ö, honnan Jó. lőttél? Nem tudom. Anyád. Mennyit kell? Aha. Hát csak egy kill, nekem meg még csak 2 kill. Ja. Most én lettem a jobb, vagy te lettél a jobb? Hát mind a ketten. Áj, basszus. Az már csak egy kill. Nekem is. Nem fogsz eltalálni. Remélem. Hát csak reméled. De a remélésben nem. Zsidó Béla! Sidó. Nézzük, én nyertem el? Én nyertem el? Igen, én nyertem! Ja, A pénz... megnézem a pénzem, 690. Nekem Most- 230. Na, mennyi tart a videó? Amúgy. Ja, letelt már egy 5 perc. 6 és fél percnél Akkor tart. ennyi lett volna a videó? Amúgy. Még leviszünk 2-t, vagy amennyi belefér. Jó, legyen még 2, és akkor már... Amennyi belefér, Bálint, amennyi belefér. Hát az meg csak 2, mert 180 még 180 másodperc, az majdnem 2 perc, ami... LOL, visszavágott. Mohoha. Na nézzük, ki fog nyerni. Laggolta. Elkezdek laggolni. És laggoltam azért. Azt a mindenit! De béna vagyok. Nem én vagyok a béna inkább. Nem, én vagyok a béna. Apád! Inkább te vagy és én vagyok a béna. Az meg, ezt elcsesszük. Azt a mindenit! Trollkodás! Yeah, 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 yeah. Gyere már ide, várjál már. Ne bánts. Várj. Ki nyert? Én nyertem! Te. Azt a mindenit! Én megvesztettem a zsuzsomból. Haha, tényleg. Na, én szerintem ennyi lett volna ez a videó mára. Na, sziasztok! Szavasz!